Napjainkban a magyar labdarúgásban egyre több olyan játékos van, aki fiatal kor ellenére meghatározó szerepet tud betölteni, akár magasabb osztályban lévő bajnokságokban is. Az egyik ilyen játékos a Sajóvölgye focisuli egykori nevelése Vajda Botond, aki ma már a debreceni VSC játékosa az első osztályban. Botond, nagyon sok szeretettel köszöntelek, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm, hogy itt lehetek. Az első kérdésem az lenne feléd, hogy a Sajóvölgye focisuli nevelése vagy, hogy emlékszel vissza azokra az időkre, amikor itt játszottál a Sajóvölgyénél? Itteni időszakra nagyon jól emlékezek mindig vissza, nagyon nagy élményeket éltem itt meg, újonnan a csapat is nagyon jó összhangból volt, edzőkkel együtt, újonnan úgy éreztem, amit mindegy családban lennék, és úgy gondolom jó csapatunk is volt, erősebb csapatokat is meg tudtunk szorongatni, illetve legyőzni, úgyhogy nagyon jól élem meg mai napig, és jól emlékezek majd mindig vissza erre. Milyen edzőkkel, kikkel dolgoztál együtt, illetve melyik volt ez a korosztály, amikor te itt játszottál? Ilyen 4-5 évre emlékszem, Gyapjúval volt ugye nagyon sokat edzőm, illetve egy évet volt Zabos Attila, újonnan nagyon sokat tanultam tőlük, illetve nagyon szerettem őket, emberileg is és edzőileg is, úgyhogy őrök is nagyon jól voltak visszatekinteni és nagyon pozitívan. Mit gondolsz, milyen alapokat kaptál itt a Sajóvölgye focisulinál? Úgy gondolom, hogy jobb alapokat nem is nagyon kaphattam volna. Tényleg minden adott volt, illetve edzések nagyon jók voltak. Sokat tudtam itt fejlődni. Csapatunk jó volt, úgyhogy úgy gondolom, hogy tényleg nagyon jó alap volt ez. Van-e olyan játékos társad, esetleg korábbi edződ, akivel a mai napig tartod a kapcsolatot? Vannak ugye, a Nagy Rolival együtt élek Debrecenbe, mert ő ugye most ott Debrecen 2 focizik. Ővel ugye napi szinten ugye együtt vagyok. A Marakádival, ővele voltam Diósgyőrbe is csapattárs, és vele is ugye szoktunk beszélgetni, illetve jóba vagyok vele nagyon. Tóth Balázsékkal ugye, ővelük is nagyon jóba vagyok. Ő ugye elkerült külföldre, úgyhogy annyira sokat azért nem beszéltünk azóta, de az úgy gondolom vele is. Csernelyel ugyanúgy, vele is fociztam együtt. És hát edzőkkel úgy sajnos most nem nagyon tartom a kapcsolatot, de így szüleim azért néha szokták, illetve azért, ha találkozok velük, akkor is beszélgetek, és jó velük összefutni. Jó néhány éve kerültél el a Sajóvölgye focisulitól, és most hosszú évek után visszatértél ide. Azóta sok minden változott, többek között ez a komplexum is felépült, ahol mi itt most beszélgetünk. Milyennek látod a Sajóvölgye focisuli változását? Úgy gondolom, nagyon sokat fejlődött. Ugye én is még Múcsonyba edzettem, akkor még ez nem volt, ez a putnoki létesítmény, de úgy gondolom, hogy tényleg nagyon, nagyon top és nagyon jó itt, nagyon lehet fejlődni a fiataloknak, és tényleg minden adott nekik, szerintem úgy gondolom, hogy fejlődjenek, és úgy gondolom, jó helyen vannak. A Diósgyőri Akadémiára kerültél innen a Sajóvölgye focisulitól, hogyan élted meg ezt a váltást? Hát úgy gondolom, jó időben igazoltam el, úgymond, mert ugye ott kezdődött az NB1, U14-es, és nyilván ezt vettem így legfontosabbnak, hogy ez mindenképp úgy gondoltam, hogy szintlépés tud lenni, hogy úgymond U14-es NB1-be tudok játszani. Úgyhogy úgy gondolom, az jó döntés volt akkor, hogy oda igazoltam. Elején nyilván nehéz volt, úgymond kicsit beéleszkedni, meg szülőktől távol akkor voltam így először. Milyen éveket töltöttél a Diósgyőri utánpótlásnál? Nagyon jó éveket, ott is sokat tudtam azért fejlődni. Ott is dolgoztam együtt jó edzőkkel, és ugye tényleg az, hogy NB1-be tudtam sokat focizni, utánpótlás szerintem ez azért sokat számított, illetve tudtam 1-2 évben ugye fentebb is játszani, 1-2 korosztállyal, úgyhogy ez nagyon fontos volt. Azt mondtad, kiváló alapokat kaptál a Sajóvölgye focisulitól, mégis miben volt más egy akadémiánál játszani, mint itt a focisulinál? Alap ez, hogy ugye kollégium volt, nekem úgymond, mint saját részemről így magamról többet kell gondoskodnom, hamarabb fel kellett úgymond nőnöm. Hát akadémiai szinten annyiból különbözött, ugye, hogy például úgymond azért több pénz volt ott, úgyhogy azért konditermek voltak, nagyobbak, mint mondjuk itt akkor még úgy nem nagyon volt, de még ugye amikor én itt voltam, akkor fiatalabbak voltunk, akkor nem is nagyon kellett.
A Diósgyőr színeiben aztán a felnőtt labdarúgó világban is bemutatkozhattál, még mindössze 17 évesen először az NB3-as csapatban, majd később még feljebb a feljebb való osztályban az NB2-ben is játszottál. Milyen érzés volt ilyen fiatalon a felnőtt ligában játszani? Nekem mindenképp ez volt a célom, hogy amúgy minél fiatalabban tudjak felnőttbe felkerülni. Szerencsére, amikor adódott a lehetőség, hogy ott tudtam edzeni, legelőször újonnan sikerült nagyon jól teljesítenem, és ott maradnom. Úgyhogy nekem mindenképp ez volt a célom, és szerencsére sikerült is. Vége felé ugye volt edzőváltás, ott utána máshogy alakultak a dolgok, de utána is ugyanúgy jó volt minden, úgyhogy gondolom, hogy örülök, hogy ilyen hamar be tudtam kerülni a felnőtt csapatba. Ez az edzőváltás volt annak az oka, hogy a Diósgyőrből Tiszakécskén folytattad a pályafutásod? Mondhatni az is. Lehet akkor nem is teljesítettem edzéseken úgy azokban az időkben, nem tudom megmondani, de úgy gondolom minden úgy történt, hogy történni kell, és nem mondanám, hogy rosszul történt van valami, hanem csak jól, úgyhogy. Hogy emlékszel erre az időszakodra, milyen volt a Tiszakécskénél? Nagyon jól éltem meg Tiszakécskét, és úgy gondolom, hogy nagyon kellett nekem pályafutásomban, már akkor ugye nem is nagyon játszottam Diósgyőrbe, és hát nem játszottam végképp, csak NB3-ba, és kellett az NB2 tapasztalathoz is, illetve Tiszakécské amúgy nagyon jó hely volt, nagyon szerettem, úgyhogy én szerettem ott lenni tényleg, úgyhogy úgy gondolom, hogy jó volt. Ezután pedig mondhatjuk, hogy a jelenlegi zajló bajnokságban berobbantál a magyar élvonalba, a Debrecen csapatába. Először is hogy kerültél Debrecenre? Csak ugye a menedzseremék hívtak, hogy volt a lehetőség, hogy ugye megkeresett a Debrecen, és meg akarnak ugye venni. Elején meg is lepődtem kicsit, hogy hát egyszerűen nem vártam ezt, hogy meg fog keresni Debrecen, de nagyon örültem neki, és egyben, amikor megtudtam ezt, hogy lesz ott lehetőségem, és meg akarnak venni, akkor úgy voltam, hogy mindenképp most meg kell mutatnom, amit tudok, és minél többet fejlődni ott. Hosszú évek óta ugye a Debrecen a magyar bajnokság egyik meghatározó csapata, olyan játékosokkal, mint például Zsuzsák Balázs. Az ilyen rutinos játékosok hogy fogadnak egy 19 éves fiatalembert? Szerintem jó fogadtak nagyon. Nyilván az kellek azért én is, hogy teljesítek, hogy tudok beilleszkedni a csapatba. Úgy gondolom, sikerült elég jól, és ők mindent segítettek benne, hogy minél könnyebb legyen nekem. Segítettek a taktikai utasítások, hogy hogy kéne mester, stb. Úgyhogy nagyon jól fogadtak, én úgy gondolom. Van két nagyon fontos gólod is a Debrecen színeibe. Először is betaláltál az Üllői úton a Ferencváros ellen, majd pedig a te góloddal győztétek le a jelenleg listavezető Paksot hazai pályán. Milyen érzés az, amikor több ezer ember skandálja a nevedet egy gólörömnél? Fú, hát nagyon jó amúgy. Ugye Fradinál ez nem volt, ugye, ott vendégben voltunk, de ott meg amilyen hangulat volt, az egyszerűen elmondhatatlan. Úgy gondolom úgy, hogy az első gól az mindig meg fog maradni szerintem életemben egy emléknek. És a Paks is fel úgy, hogy ezzel a góllal sikerült 1-0-ra nyernünk. És tényleg nagyon jó volt fel, hogy hazipán tudtam rúgni, és tényleg, hogy hallottam, hogy a nézők is skandálják a nevemet, az gondolom, az mindenkinek át kell élni egyszer, ha profi fociban benne van, és tudni, hogy milyen ez. És mindeközben az utánpótlás válogatottba is behívót kaptál. Milyen érzésekkel fogadtad ezt, illetve milyen volt a válogatott szereplés? Hát ez ugye még tavaly volt nekem U19-ben. Hát ugye nagyon jó, meg nagyon örültem neki. Azért mégiscsak egy országot tudok képviselni, az mindig azért egy pluszt ad. Sajnos AB sejtezőről nem sikerült kijutnunk az EB-re, de azért nem is volt könnyű, hogy azért csoportunk is erős volt, de nem is az volt legfontosabb, hanem tényleg az, hogy ott is tudtam játszani, és ott is tényleg úgymond sikerült bizonyítanom, véleményem szerint, és most már csak a felnőtt válogatott a cél. Nagyon fiatal vagy még, milyen terveid vannak a felnőtt válogatottan kívül a jövőre nézve, esetleg szeretnél külföldön is kipróbálni magad? Mindenképp szeretnék minden jobb szintre eljutni. Nincs most egy ilyen kimondott célom, igazából kihozni magamból a legtöbbet, és minél jobb szintre eljutni. Az meg majd lesz, ami lesz. Úgyhogy.
Mondhatjuk igazi sikersztorinak is azt, hogy a Sajóvölgye focisulitól jelen pillanatban a Debrecenig jutottál, és még ki tudja, hol a vége. Mit üzennél a jelenleg Sajóvölgyénél játszó fiataloknak, hogy lehet ezt elérni, illetve milyen üzenetet küldenél nekik? Úgy gondolom, hogy el lehet érni, itt minden adott, és hát azt tudnám üzenni, hogy dolgozzanak keményen, higgyenek benne, ami szerintem egyik legfontosabb, és tegyenek meg érte mindent. Ha le kell érte mondani dolgokat, akkor mondják le érte, és el kell döntenünk, hogy tényleg profi focisták akarnak lenni, vagy nem. Ha igen, akkor az arra kell szentelniük úgymond az életüket, mert úgy gondolom, hogy csak így megy. Köszönöm szépen, és további sok sikert! Nagyon szépen köszönöm.